Úgyhogy ne húzza neki a lábát, ne nyomja meg. Nem nyomja meg. Kérem, hát ez szorít, kérem, jaj, de jó, hát nézzek, kérem a kis dohát, nem sok van hátra, nekem. Jó van, jó. Úristen. Úgy, bedobtál. Jó, Isten kérem. Tartom át, nyerset. Igen. Jó lesz ez, jó lesz, jó lesz. De kérem uram, nem megy az agyamba, Jami? Nem fog, nem fog. Az biztos. Hát vannak az agyában, mint a víz. Persze, azért mondom, uram. Na, nem szólt hozzá. Ó, hogy kérem, el ne ejtsen, uram, mert drága kincs vagyok. Ó, jaj, de jó, kérem. Hozzá már. No, hát kérem szépen. Mindjárt meg, nem biztos, hogy Oké, nem hívjuk, fogod tudom, uram. engedd az. No, de uram, már ez nagyon nyomtúje. Nem nyomja. Na, úrvasztam, hogy azt nekünk várjuk, hogy Na, várjál, kapcsoljátok be a fűnyírót! Kapcsoljátok be gyorsan a fűnyírót! Engedd el! Engedd el! Engedünk le! Na! Én oda hosszabbító! Várjál, mindjárt végül a fűnyírót! Na! Gyertek majd! Itt van egy! Itt a hosszabbító! Na! Most így akarjátok neki, vegyél be a fülit! Fülit akarta, hogy engedj! Akarsz meg, várjál! megtartanám én ezt magamat, nem már valamire úr. Vágja a lábadat? Vagy szorítsa? Hát, Hogy mint meg az egész. Tessék? Kapott se nyomja? Hát nyomja.